Szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet. Álmomban nem gondoltam, hogy ennyien el fognak jönni. Előre is nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadták a túriolvasókör meghívását. A szokásos karácsonyi ünnepségünkön külön tisztelettel köszöntöm városunk polgármesterét, Herceg Zsolt urat. Köszöntöm Molnár Sándor urat, a Mezőtúr és Környéke Kristérségi Nyugdíjas Civil Társulás elnökét. Ez a mondat, ez a társulás 12 nyugdíjas klubot foglal magába Mezőtúról és környékéről, melyekből most sajnos a vidékieket nem tudtuk, hívtuk, nem tudnak jönni. A közlekedés az egyetlen problémájuk. Nem tudnak, hogy bejönni, nem tudnak utána, hogy hazamenni. Úgyhogy nagyon sajnálom, mert tavaly előtt is ők végig itt voltak, de most külön sajnálják, hogy nem lehetnek itt, mert nagyon szerettek volna részt venni. Köszöntöm a helyi klubokból, akik megjelentek, klubvezetők és a tagjaik. Nagyot hallok klubjából Rojkoré Rózsikát, ő az első. Következő a Tisztelet Nyugdíjas Klubból, Kovács Népőszike vezetésével a nyugdíjasok. A Napsugár Kultúrkör Ruszini Muha Anna vezetésével. A Diabétesz Nyugdíjas Klubból Tozsásné Mizukának és csapatát. Köszöntöm a Vadvirág Énekkar, akinek tagjai mind ezekből a klubokból tevődik össze, Agányi Nézuka vezetésével. És nagyon nagy szeretettel köszöntöm a meghívott vendégeinket, a Református Általános Iskola és Kollégium diákjait, az énekkar tagjait, akik elfogadták meghívásomat és eljöttek nekünk, majd énekelnek. Kedves szüleiket is köszöntöm, akik elkísérték, és külön köszöntöm a Kossuth Lajos Általános Iskola tanulóit, akik szintén elfogadták az én meghívásomat. Szüleiknek is nagyon köszönöm, hogy elkísérték a gyerekeket és hozzájárultak, hogy ezt az ünnepet egy picit szebbé tegyék. Engedjék meg, hogy egy pár sorba köszöntsem én is önöket. Kései számfut, csillog a hó, jégrögös úton villog a patkó, cinke szeméről foszlik az álom, csenget egy csengő, itt a karácsony. Angyal szárnyon pihenetben, kis csengő szól szellőrökben, kívánok sok szeretetet, boldog békés, szép ünnepet. Kis karácsony, nagy karácsony, angyal csókja szálljon rátok. Hozzon néktek minden jót, ne csak almát, mogyorót, boldogságot, békességet, szép jövőt, melegséget, békés karácsony kívánva mindnyájójuknak. És akkor most elsőként szeretném felkérni a Református Iskola, mondom pontosan a nevüket, tehát a Református Általános Iskola és Kollégium gyermekkórusának tagjait, fáradjanak ide. Felkészítő tanáruk, Seresné Jutka néni, egyéb okokból nem tudta elkísérni a gyerekeket, de annál nagyobb szeretettel készítette őket föl erre a kis fellépésre, úgyhogy én nagyon boldog vagyok, hogy eljöttek. Most megkérem őket, akkor kezdjék el szépen a műsorukat, jó?
osztályosok, a kis hölgyek, Valócsi Vanda, Szabórinka Regina és Boldog Anna tánctanutatót fognak nekünk.
Felvilág énekkart, hogy karácsonyi műsorát legyen kedves megmutatni nekünk. Várakozás. Messze-messze földön, valamikor régen, hideg istállóban, rongyos falu végen, kicsi kuckójába kerek nagyvilágnak, kisfia született egy édesanyának. Szalvás, kemény jászol volt az első ágya, nem volt ingecskéje, torpihés drunnája, semmije nem volt szegénykének, nem volt a világon nálánál szegénye. S mégis, mikor ezen éjjel megnyíltak az egek, zengve földre szálltak angyali seregek, messze napkeleten fényes csillag támadt, királyok hódoltak Mária fiának. Messze volt, régen volt. Mégis minden évben, ezen a szentestén ünnep van az égben. Ünnep van a földnek minden szögletében, ünnep minden gyermek boldog kis szívében. Kisházban, nagyházban csak róla beszélnek, irgalmat, kegyelmet csak tőle remélnek. Békét tőle kérnek, csodát tőle várnak, dicsőség, dicsőség Isten szent fiának. Betlehem, a te hadáidba érkezett Mária, rongyos istállóba. Ott ülvén mindegye elhagyott gerince, szép ajándék a szívből jövő szeretet. Kifogyhatatlan örök forrás ott tered szívünk rejtekén, csak hagyni kéne szétáradni, ömöljön szép a föltekén. Hidd el, sosem fog hiányozni, sosem fogy el, sőt visszatér, s úgy gyógyít testet s minden szervet, mint a megújult tiszta vér. Két dolog van csak, ami árthat, a rossz szándék s a félelem. A szeretet ezt mind legyőzi, lelket tápláló élelem. Legjobb, ha a szeretet vezérel, a jó szándék az érzelem. Ki hisz a jóban, igazságban, az együtt érez én velem. Szeressük jobban a világot, a sötétet fény váltsa fel, legyen a föld olyan, hol lelkünk több milliárdnyi társra lel. Nagy karácsony éjszakáján, Jézus születése napján. Ma örvendjünk, ma vigadjunk, ma született kis Jézusunk. Feljött már Yeah.
Harangcsendül, énekzendül, messze zsonga hála ének. Az én kedves kis falunkban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borult földre imádkozni. Az én kis falomban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorban indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falomban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenne a nagy Isten, szent kegyelme súgna, szállna. Az én kedves kis falomban minden szívben csak szeretet lakik mámon. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből úgy, mint régen fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent, mindent elfelejtni. De jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. És a gyarló ember ember lenne újra, talizmánya lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Istent és egymást szeretni. Karácsony idege, ha valóra válna, igaz boldogság szállna a világra. Kire, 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 gyerecske, Betlehemi gyertegecske, ki miértünk megszülettél, a pokoltól megmentettél. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, körülöttük a csend, hogy tisztán lehetett hallani, amint beszélgetnek. Azt mondja az első, én vagyok a béke, de az emberek nem képesek életben tartani. Azt hiszem, el fogok aludni. Néhány pillanat múlva már csak egy füstölgő kanóc emlékeztetett a fényesen tündöklő lángra. Azt mondja a második, én vagyok a hit. Sajnos az emberek fölöslegesnek tartanak, nincs értelme tovább égnem. A következő pillanatban egy enyhe fuvallat kioldotta a lángot. Szomorúan így szól a harmadik gyertya. Én a szeretet vagyok. Nincs már erőm tovább égni. Az emberek nem törődnek velem. Semmibe veszik, hogy milyen nagy szükségük van rám. Ezzel ki is aludt. Hirtelen belépett egy gyermek, és amikor meglátta a három kialudt gyertyát, felkiáltott. De hiszen nektek égnetek kellene mindörökké. Elkeseredésében sírva fakadt. Ekkor megszólalt a negyedik gyertya. Ne félj, amíg nekem van lángom, meg tudjuk gyújtani a többi gyertyát. Én vagyok a remény. A gyermek szeme felragyogott, megragadta a még égő gyertyát, és lángjával életre keltette bele a többit. Vigyázz, rengeteg citerák Jézus született, harsogjatok doktromiták Istenem mellett, a szűz ki őt elhozta, mi lényében fogadta, ki őt Dámriel a angyal áldottnak mondta. Cifra pont más palotán, az istállót választotta, ottan született, az udvarló szolgálni, nyugokarmok pászori, nem mindegy a világnak büszke urai. Tehát pásztorok szegények örvendezhettek,
dicsérhetitek. Ki tőletek meg nincsen, csak tiszta szívet, lelket, azt kívánja édes Jézus, őt dicsérjétek. Idén a karácsony szeretetbe teljen, minden szerető szív fényben ünnepeljen. Legyen időnk végre egymásra figyelni, a rohanó világot, békét ünnepelni. Rohanó világban, bocsánat. Kapjon könnyed szádra a karácsony éjének, teljen meg örömmel a szív és a lélek. Színes gyertyák lángja fényesen lobogjon, minden szerető szív boldogan dobogjon. Legyen a karácsony gyógyító, szép ünnep, mikor félelmeink messze múltba tűnnek. Elment szeretteink újra visszatérnek, feltörnek lelkünkből csodaszép emlékek. Ne csak étkezéskor terüljön az asztal, üljön le beszélgetni, van ki megvigasztal. A család tagjai kapjanak figyelmet, legyen meglettkorú, felnőtt, avagy gyermek. Legyen a karácsony végre igaz ünnep, hol a sérelmeink elfogynak, eltűnnek. A bánat helyére végre jó kedv lépjen, és ez a boldog ünnep véget sose érjen. Szépen köszönjük ezt a szép és érdekes előadást, és most tisztelettel megkérem polgármester urat, ünnepi gondolatait hallgassuk meg. Szeretnék bemutatni még Krizsánné Piroskát, a Kölösföldi Természetvédelmi Egyesület vezetőjét. Elfelejtettem kihagytam a sorból, de örülök. Húzom, mert nekem nincs gyakorló nyelv, de azt néztem, hogy Norvégának ez elő majd lángra kapott. Szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm szépen a meghívást. Szeretnék először is gratulálni minden fellépőnek, és magam részéről nagyon köszönöm ezeket a szép dallamokat, ezeket a táncokat és ezeket a gondolatokat. Tisztelt jelenlévők, a Túri Olvasó kört jöttünk ma köszönteni. Én az önkormányzatunk részéről nagyon nagy tisztelettel szeretném megköszönni az önök tevékenységét. Köszönöm azt, hogy rendszeresen színesítik az önkormányzati rendezvényeket azokkal a gondolatokkal, versekkel, amelyek elhangzanak ezeken a megemlékezésen ünnepségeken. A Túri Olvasókör természetesen Mezőtúr városának egy értékes közössége, amelyet az önkormányzatunk eddig is, és az elkövetkezendő időszakban is támogatni fog. Én kívánok mindannyiuknak, a klub, illetve az olvasókör minden tagjának nagyon jó egészséget, és természetesen minden tisztelt jelenlévőnek áldott békés karácsonyt. Ugye itt az előbb a műsorban hallhattuk, hogy szeretet, béke és tisztelet lengi át ezt az ünnepet. Hát én gondolom mindannyian azt szeretnénk, hogy ne csak a karácsonyt, hanem a hétköznapokat is ugyanezek a gondolatok. És ezek szellemében élnénk a hétköznapjainkat. Sajnos ez még nem így van minden esetben, de reméljük, hogy afelé halad a világ, hogy ez majd egyszer így lesz. Tisztelt jelenlévők, én még egyszer mindannyiunknak kívánok nagyon jó egészséget. Itt van számos klubnak, civil szervezetnek a vezetője. Mindannyiunknak azt kívánom, hogy a következő esztendőben is tartsák össze azt a közösséget, amelyet irányítanak, és hogyha ez így lesz, akkor a mezőtúri társadalom, én úgy gondolom, hogy folyamatosan tud szépen előre haladni. Köszönöm szépen még egyszer mindannyiunknak és Magdikának tiszteletem és megbecsülésem jelöl szeretném ezt a kis csokrot átnyújtani, és neki is nagyon jó egészséget kívánok. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm az elismerő szavakat és a biztatást a jövőre nézve. Én csak ígérni tudom, remélem a többi civil szervezet nevében is, hogy a jövőben is rászolgálunk az önkormányzat úgymond dicséretére. Szeretnék a munkánkkal messze menőleg támogatni az önkormányzat munkáját, jobban, mint eddig tettük. De ehhez az kell, hogy mindenki egy picikét odafigyeljen és komolyan vegye, hogy neki dolga van ezért a városért valamit tenni, és együttműködni a város vezetőivel, ez csak így lehet megcsinálni. Egyénileg ez nem fog menni senkinek. Én nagyon köszönöm, hogy az ünnep alkalmával ilyen szép gondolatokat hallottunk, ilyen szép verseket, szép dalokat.
Én csak minden hasonló jót kívánok polgármester úrnak, családjának, Mezőtúr városának és minden lakosának, hogy szépen, békében, egészségben együtt töltsük el ezt az ünnepet, és legyen nekünk nagyon szép a következő évünk, tegyük szebbé városunkat a munkánkkal. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a szavakat. Szeretném, hogyha meghallgatnánk Major Misit, egy pár szép dalt nekünk el fogjuk énekelni. Amíg nekem most nagyon eszembe jutott az édesanyám, mert én kisgyerek voltam, és egy kicsi házban lakunk, és olyan gyönyörű karácsony volt. Nagyon egyszerű karácsony volt, de mégis olyan magasztalra volt szép. Emlékszem, hogy kis asztalra föltettük a karácsonyát, földíszítettük, és néztünk ki a kis ablakon, milyen szépen esik. Anyám abban a gyönyörű szép hangjával énekelt, mert neki valóban nagyon szép hangja volt. Hát valami kicsit örököltem belőle, és ezt nagyon szerette énekelni. Most megosztom veletek és minden édesanyának. Anyám, édesanyám, dallal köszönöm. Köszönöm a dalt, amellyel álomba ringattál, álomba dúdultál. Anyám, mikor dalol minden muzsikál, mint mikor a kívánjuk, véget sose érjen. Anyám, soká éljen. Dalolj, édes anyám, áldjon meg az Isten. Mindannyian azt kívánjuk, véget sose érjen. Anyánk soká éljen. Ne szidjatok soha engem, én a szidás sem éretem. Nem tudok más lenni, mert akinek a szíve fáj, hajnalban is borozni jár, nem lesz abból semmi. Szeretem a cigány zenét, a jó borból sosem elég. Rohanok a végső sötét el. Éjszakáról éjszakára a szúzatom a csárdába, hogy vége van már éve. Akkor sírassatok engem, a majd idben a szívemben elfogyunnak a nóták, szomorú lesz, hogy kihetlen, mint a késő őszi kertben. A hervadó rózsák
szürke kőre, ezt a csekély pára sort, hogy volt egyszer egy koldus szegény, dalos ajkú nótás legény, kára volt érte, kára volt. Lányok, lányok, simongáni lányok, de ma mennétek, berakott szolgálok. Mezőtúli látok, Istenem a régi szeretőt.